Sziasztok, kedves AVTV nézők! Mint megszoktátok, mindenféle készülékekkel foglalkozik az AV Online, a belépőtől egészen a high-end kategóriáig. Most inkább utóbbira térünk rá, egy olyan high-end exotikumot sikerült megkaparintani, jelenleg úgy tűnik, hogy egész Európában először mi tudtunk vele foglalkozni, ami a Loto nevű cég aktuális zászlós hajója, a jelenleg limitált mennyiségben kapható Mjölnir. Ez egy digitális futómű, DA konverter és média lejátszó. Mitől olyan különleges, mit nyújt a borsos árért cserébe? Ezekre a kérdésekre próbálok meg nektek válaszolni a mai videóban. Már egy pár éve megtalálhatóak Magyarországon is a Loto készülékek, a Musics Group forgalmazza ezeket az eszközöket. Hogyha valakinek még teljesen új ez a név, akkor néhány szó róla röviden. Ez a pekingi Infomedia Electronic Technology Corporationnek a tulajdona, leányvállalata. Maga a Loto, mint részleg, eddig elsősorban hordozható hangrögzítőket, professzionális hangfelvevőket, illetve zenelejátszókat, dapokat és mobil dakokat készített. Ezekből nem egyet már bemutattunk írásos formában, illetve itt a YouTube csatornán is, de maga az Infomedia egyébként foglalkozik hírközléstechnikai, illetve professzionális audioiparágba sorolható eszközökkel, alkatrész ellátással. Többek között a Nagra nevű svájci cégnek is a beszállítói közé tartozik. Ami nem véletlen, és erre majd mindjárt visszatérünk, amikor a Mjölnir megjelenéséről lesz szó, ami pedig magát a Mjölnirt illeti, ez is hordozható jó indulattal, abban a tekintetben, hogy nem kell hozzá konnektor, van benne akkumulátor, és tudod használni útközben is, de ez már inkább egy olyan hézagot tölt be, ami egy kicsit, egy olyan mérlegen helyezkedik el, ami kicsit azért az otthoni, kicsit azért a zárt környezetben történő használatot szolgálja. A Mjölnir egy összetett feladatkört próbál meg betölteni, ami azt jelenti, hogy nagyon sok HiFi rendszerben használható, és úgy is használható, hogy helyettesít akár 2-3 féle különböző eszközt. Van benne fejhallgató erősítő, tartalmaz lejátszót, SD kártyáról vagy USB-ről, vagy pedig helyi hálózatról képes lejátszani. Emellett digitális be- és kimenetek is találhatók rajta, tehát használhatod DAC-ként vagy digitális futóműként, hogyha tovább akarod fűzni a jelét egy külső DAC számára, illetve analóg kimenetekkel is rendelkezik, nem csak RCA-val, hanem szimmetrikus XLR-rel, így nagyon sokféle hangrendszerrel, aktív hangfallal is tudod párosítani, hogyha erre van igényed. Az eszközben egy AK4499EQ DAC chip található, ennek a tudását többféle módon ki tudod használni, USB-n, koaxiális, optikai bemenettel és még AES-EBU is található rajta. USB értendő úgy, hogy elköthetsz számítógépet, és akkor ez lesz a külső hangkártyád, úgymond, vagy pedig ha van egy pendrive-od, vagy egy külső SSD-d, azt is rá tudod csatlakoztatni. Ha SD kártyád van, akkor az előlapon található egy SD kártyarekesz, és legfeljebb 2 terabájtig abba is be tudsz illeszteni SD kártyát, és az azon lévő fájlokat le fogja játszani, nem csak sima WAV meg FLAC, hanem MQA és ISO kompatibilitást is nyújt egyébként a készülék. Számok tekintetében nem fogok most megnevezni minden egyes paramétert, mert úgyis megtaláljátok a gyártónak a honlapján, illetve az írásos teszt végén is az avonline.hu-n. A lényeg, hogy teljesítményben egy abszolút non plus ultra eszközt álmodtak meg a Loto tervezői, gyakorlatilag nincs olyan fejhallgató, aminek kevés lenne az a teljesítmény, amit nyújt. Ráadásul az elterjedtebb fejhallgató kimenetek közül egész egyszerűen rápakolták az összeset. A hagyományos jack-csatlakozón kívül megtalálod rajta a szimmetrikus pentakont, illetve a 4 tűs XLR kimenetet is, ami tök jó, mert nem kell mindenféle adapterekkel bajlódni, elektrostatikus fejhallgatókat kivéve a piacon bármit képes meghajtani. Amikor ezt a videót készítjük, a Loto Mjölnir 3,2 millió forintért kapható. Bizonyára sokan vagytok kíváncsiak arra, hogy milyen kézzel fogható dolgokat mutat fel az összegért cserébe. Például nagyon szép, ami esztétikailag és a gyártás minőségére is értendő. Hogyha kézbe vesszük, megnézzük közelebbről, az illesztések, a felületnek a megmunkálása ultrapontos és rendkívül igényes. Nagyon jól néz ki, ahogy ráesik a fény, tényleg ahogy végighúzod rajta a kezed, egy ilyen abszolút selymes, finom tapintása van. Ez egy naturfémház gyakorlatilag, egy kicsit ilyen industriális benyomással, de közben meg ezeknek az aranyozott részleteknek köszönhetően van egy ilyen kicsit ilyen autentikus kínai benyomás is, amit nem úgy értek, hogy kínai piaci, hanem próbálnak egy kicsit ilyen mitológiai megjelenést adni neki. Talán ez így összekapcsolódik a Mjölnir elnevezéssel is. De egyébként, hogyha kézben tartjuk, akkor egy masszív, rendkívül igényes megjelenést kapunk összességében, ami nem csak arra értendő, hogy szép
az illesztése a készülékháznak, hanem minden egyes gomb, ahogy elforgatod a hangerőszabályzót, ahogy a bemenetválasztót kapcsolgatod rajta, minden egyes kapcsoló nagyon konkrét és nagyon kis industriális feszes reakcióval ad visszajelzést, mindez persze az összegért cserébe el is várható. Mivel egy drága eszközről van szó, ami ráadásul csak korlátozott számban érhető el, tudomásom szerint 600 darabot fognak belőle gyártani összesen, próbálok fókuszálni olyan részletekre is, amik a Mjölnir egyediségéről szólnak. Ilyen például az, hogy tök jó, hogy a gyártó ad hozzá egy csinos kis táskát, amiben bele tudod szerelni gyakorlatilag az eszközt, rá tudod csabarozni a táskát, rá tudod hajtani a tetejét, és akkor mint egy kis tarisznyát viheted magaddal. Egyébként egy kicsit ez is olyan részlet, ami a Nagra hordozható felvevőit idézi, épp úgy, mint az erőlapon lévő fülecskék, amik nagyon cukik ilyen kicsi méretbe lezsugorítva, nincsen túl sok hasznuk, de közben meg mégis adnak egy ilyen profi benyomást. Más kérdés az, hogy például miért nem érhető el többféle táska, mondjuk nem csak barna, hanem fekete, de lehet, hogy csak én keveslem azt, hogy mindössze ez az egyetlen egy barna kiadás áll rendelkezésre. Fő pozitívumok a felhasználói élménnyel kapcsolatban nagyon praktikus, hogy nem csak elő, hanem fent is van kijelző. És tök jó, hogy tényleg mint egy DAP eszköz esetében itt is egy az egyben tudod böngészni a fájlokat, be tudod állítani a vezeték nélküli kapcsolatokat, stb. Illetve az eszköznek is ugye a finom beállításai nem elhanyagolhatóak, lejátszás közben fent tudod nézni az aktuális mintavételezést, van ilyen profi kis EQ jellegű szintugráltató, vizualizáció. Szóval ezek mind jópofa részletek, amik egy profi lejátszó benyomását keltik. Az előlapon lévő kijelző is folyamatosan, hogyha akarod, akkor folyamatosan mutatja a fontosabb információkat. Amikor állítod a hangerőt, akkor mindent szépen jól olvashatóan nyomon követsz rajta. Szerencsére a forgalmazó kellő időt biztosított hozzá, hogy alaposan megismerkedjünk az eszközzel, napokon keresztül éltünk vele, használtuk mindennapos zenehallgatásra, nem csak feltétlenül a számítógépnél, hanem mondjuk a kanapén tartózkodva, stb. Az legegyértelműbb pozitívumok közé tartozott az, hogy nagyon gyorsan kapcsol ki és be az eszköz. Nincsen az a fajta ilyen hosszú, komótos bebútolási idő, mint a legtöbb mondjuk Android alapú DAP esetében. Némelyiknél akár 30 másodpercet, 1 percet is kell várni. Itt folyamatosan nyomva tartod a bekapcsoló gombot, eltelik kb. 5 másodperc, és már is tudsz zenét hallgatni. És ugyanez a fajta fürgesség jellemzi az operációs rendszert, úgy iOS Zusammen. Ha rádugsz egy 200 GB-os pendrive-ot, pillanatok alatt beindexeli, és ugyanilyen gyorsasággal csak megérinted azt, hogy melyik zeneszámot szeretnéd lejátszani, még akkor is, hogyha ez mondjuk egy 100-150 megabajtos fájlméret, azt is azonnal el fogja indítani az eszköz, ami nagyon jó. További pozitívumként éltem meg, hogy a hangerőszabályzóval nagyon finoman és precízen, egészen apró mértékben tudtam beállítani a hangerőt, pont mindig arra a szintre tudtam beülni, amit én általában preferálok, tehát ezzel a részével semmi probléma nem volt, az is nagyon tetszett, hogy mennyire határozott kis finom kattanásokkal jelez az összes gomb, ami található az eszközön. Szintén preferáltam annak tényét, hogy a tetőn lévő kijelzőn kényelmesen tudtam böngészni a beállítások között, illetve relatív széles körű konfigurációs lehetőségeket biztosított az eszköz. Használat során bizonyos mértékben lehetett azt érzékelni, hogy még nagyon friss termék a Mjölnir, ezért mondanék néhány olyan részletet is, amik nem feltétlenül negatívumok, de nekem egy kicsit néha zavarónak tűntek. Ilyen például az is, hogy a hangerő szabályzó körül ez a fehér glória fény csak pulzálni tudott ezzel a kékes-fehéres színnel. Tehát vagy kikapcsoltad teljesen, vagy pedig pulzált. Nem rossz dolog az, hogyha vannak ilyen hangulatvilágítások, és még az is lehetséges, hogy egy jövőbeni szoftverfrissítésnek köszönhetően majd bővebb beállítási lehetőséget csinálnak a világításnak. Másik dolog, amivel még megpróbáltam együtt élni, minden esetre a konkurensek ismeretében egy kicsit furcsáltam a hiányát, hogy telefonról nem tudtam vezérelni a Mjölnirt se Bluetooth, se Wi-Fi alapon. Ami egyébként egy tök praktikus dolog lenne akkor, hogyha az otthoni high-end hangrendszerembe beilleszteném az eszközt, és mondjuk a kanapémon elnyújtózva, csak így kényelmesen a telómat csúsztatva tudnám böngészni például a rajta lévő zenéket. Egy másik olyan részlet, ami egyeseknek fájó lehet, hogy nincsen Tidal a Mjölnirben. Streamer olyan tekintetben, hogy például DLNA-n keresztül képes lejátszani, hogyha van egy megosztott könyvtárad a helyi hálózaton, de ilyenek, hogy Tidal, Qobuz, Spotify, ezeket nem tartalmazza a kliensként, se Google Chromecast-et. Viszont
úgy néz ki, hogy már a Rune égisze alatt vizsgálják a terméket, és hamarosan meg fogjuk kapni a Rune támogatást, amire utal a menürendszerben lévő ikon is. Nem mellesleg egyébként AirPlay klienst is tartalmaz, ami Apple felhasználóknak egy tök jó hír lehet. A pro és kontra részletektől van egy olyan tényező is, ami szerintem nem igazán kifogásolható, persze az árért cserébe ne is legyen az, ez a hangminőség. Nagyon kevés olyan digitális eszközt, fejhallgató erősítővel egybeépített ilyen all-in-one eszközt teszteltem eddig, ami ennyire tökéletes hangzást nyújtott volna. Tehát olyan fülesekkel, amiket nagyon jól ismerek, olyan fülesek, amik nemzetközileg is nagyon elismertnek számítanak, egy rendkívül természetes és olyan jó, olyan nyugodt szívvel ki tudom mondani, hogy természetes hangzásban volt részem, mert tényleg ezt gondoltam közben, hogy nincsen egyfajta túl mesterkéltség, fűszerezettség, színezettség a hangokban, hanem csak ugye maguk valójában jöttek a részletek, jó textúrával, de nem túltolva, jó térhatással, és összességében bőséges energiával. Nem éreztem azt, hogy túlságosan kicsi lenne a dinamika. Valahogy ez a minden pont úgy elegendő és minden pont úgy kerek és teljes feeling volt egész végig. Nagyjából független attól, hogy milyen fülessel hallgattam egyébként. Igazából ezért az árért még egyszer ez elvárható, de hogyha valaki egy ilyen eszközben gondolkozik, akkor megvan az a pozitívum, hogy igazából ami zenét beraksz ennek a kártyaolvasójába, az lényegében így neked a lehető, ami ma megtestesíthető, a lehető legtisztábban és leghallgathatóbban fogja azt visszaadni. Nem a forrás lesz a buktató. Végighallgattam reggel, délben, este, kávé előtt, kávé után az összes referencia tracket a listáról, és nem igazán találtam kifogásolni valót az én teszt környezetemben, amit akkor most megpróbálok lefordítani közérthetően. Ez egy kiváló hangú eszköz szerintem, tehát hogyha valaki biztosra akar menni, ugye korábban már volt szó arról, hogy mennyire fontos a forrás, és hogy digitális forrással is lehet igazából egy teljes, egy magas felbontású és természetes hangzást elérni, tehát ebből a szempontból igazából nem lehet félrenyúlni a Mjölnirrel. Ettől függetlenül, hogyha azt a kérdést teszik fel nekem, hogy kinek lehet ajánlani ezt az eszközt, akkor nyilván nehéz rá válaszolni, mint bármilyen más eszköz esetében, ami high-end kategóriás. Mert ugye maga a zenehallgatás is szubjektív, és a high-end meg még legalább kétszer annyira, vagy 10-szer annyira szubjektív dolog. Igazából, hogyha valaki egyszerűen így ránéz, és megtetszik neki, és kipróbálja, és tetszik neki, akkor valószínűleg úgy is haza fogja majd vinni. Meg hát nyilván ott van annak is a ténye, hogy ez egy limitált készülék, mindösszesen 600 darab készül belőle az egész világon. Tehát a Lotónak nem az a célja, hogy most elmagyarázza azt az embereknek, hogy látjátok, ez itt a legjobb, és ezt kell megvenni, hanem egyszerűen csak nekem úgy tűnik, aztán lehet, hogy nem így van, de nekem csak úgy tűnik, hogy leültek, és akkor eljátszottak a gondolattal, hogy mi lenne, hogyha az, amit a cég tud, abból így a lehető legjobbat megpróbálnak egy ilyen all-rounder koktélba beletenni. A jó hang mellett megvan az a másik pozitívum, hogyha fülesed van, ami egy top kategóriás füles, akkor azért fogsz örülni a Mjölnirnek. Hogyha egy rendszered van, amiben be akarsz illeszteni egy hordozható lejátszót, amit bármilyen oknál fogva útközben, vagy egy B helyen, vagy egy C helyen is akarnál majd használni, mert mondjuk utazó hangmérnök vagy nem tudom, akkor azért fogsz neki örülni. Mindig nagy örömmel olvasom a hozzászólásokat, amiket írtok, és nagyon sokszor megkapjuk azt, hogy tesztelhetnénk olcsóbb eszközöket. Sajnos a Lotto Mjölnir nem olcsó eszköz, de ettől függetlenül egy értékes színfolt a mai kínálatban. Azért foglalkoztunk vele, mert még nem találkoztunk korábban egy pontosan ilyen funkcionális és esztétikai összetételű eszközzel, és szeretünk itt a csatornán különlegességeket is bemutatni, nem csak a mainstream dolgokat. Ez a fajta sokszínűség az, amiért szerintem lehet élvezni egy olyan munkát, mint a hifi újságírás. Ettől függetlenül a Lotto Mjölnir valószínűleg tényleg egy kicsit a professzionális irányba próbálja billenteni a mérleget, főleg akkor, hogyha azt nézzük, hogy ugye az ASEBU csatlakozók is megtalálhatóak rajta, amiket általában inkább a stúdió érában szoktak kihasználni. Valószínűleg azok, akik megengedhetik maguknak, és meg is veszik majd végül, nem fogják sokalni az árát, mert egész egyszerűen nekik ez nem jelent majd egy nagy érvágást. Más kérdés, hogy erős konkurensekkel kell szembenézni a Lottónak abban az esetben, hogyha el tudjuk engedni az akkumulátort. Ha viszont neked kell a hordozhatóság,
akkor nevezd meg bármilyen alternatívát, mi nagyon szívesen várjuk ezt a komment szekcióban. Addig is találkozunk a következő videóban. Sziasztok!